Gyere, üljél be! De már mi a helyzet, hogy nem nagyon érik a gyümölcs a gyereknek? Igen. Tegnap beszéltünk meg gyere, volt, meséldeik, hogy hova járnak a futárszolgálatba. Le kell fényképezni. Figyelj csak... Meg van túlkapás neki, meg petrenget a sárba, ilyen apróságba. Azt tudom, de hát... Mert ez mivel foglalkozik most? Nem pénzelik. Azt tudom, hogy valaki fizetni. Tudom, de az, hogy hol veszik át, ez az érdekes. Tudod, hogy hol? Hát Szolnoki út. Szolnoki úton? Oda szoktak kiállni. Az a Kuncsordai? Kuncsordai út, ott az erdősárba, ott kiírtás. Aha, tudom. 3 tanulatra hagyjadni. Igen? De ezek meg volt, mert sokat tud minden. Motorra hordják a cuccot, ez az, törvényt csinálta. Tudom. De szolgálatban csinál? Szolgálati kocsival ment ki. Azt tudom. Szolgálati kocsival jár. A névával, az a név. Igen. Arra egy GPS rábasznak szépen meg. Hát figyelj, csak vannak olyan szervek, akik meg tudnák ezt fogni, csak... Meg lehet fogni. Csak. Figyelj, nem az a buli, motorra hozzák le a cuccot. Igen. Azt mondja, hogy látta a komment, ha kimunkaszáltak, nem mondok nevet, azt mondja, Román, mi történt? Azt mondja. Milyen? Mit? Kápszál. Nem látták, csak épp, hogy nagyon húzogották a fejüket, aztán ment a motor. Vált egy kicsit, oda ment, elment kész. Én zörök a köcsögöt. A borom szépen nagyobb bajban. Fedi őket? Mit? Lefedi őket? Lefedi meg az a cigányok pénzeiket meg. Igen. Ugye, ezt tudom, hogy apekosoknak, figyelj csak, apekosoknak meg Gönti urak, hogy állnak a telefonra simán, adják a drótot minden állatnak. Mikor ezzel van a vállalkozóraknak, fizetnek neki érte. Ők adják a drótot. Tudom, hogy a Göncük lefizetik. Azt is, csak nem tudom, hogy melyik vállalkozó. Mit? Nem tudom, hogy melyik vállalkozó fizeti. Hát ezzel, mészáros lapszik és az aranyhaverút. Ott meg nagyon csúszik lefele. Igen? Aha, buktában van a gyerek. Tudom, mészáros lapszik fizeti a Göncük. Meg dolgoztak is neki Jaj, fizet. dolgoztasra legyen napira, hanem arra van, hogy egy fénykép elég rá. Csak az, hogy az átadás mikor ezzel van, hogy megcsípetni. Tehát azt mondod, fia, de akkor megy el érte, mikor éjszaka, vagy mikor szolgálatban van? Vagy éjszaka? Szolgálatba. Szolgálatba. Hol éjszaka ez változó. Akkor ma nappal látta ezt. Tehát direkt úgy teszi, hogy ő szolgálatban legyen? Ugye, hát akkor lehozzak, úgy rendezik. Lehozzak azt motorra. Aha. Érdekes csorban 3 fele mehet. Ja. 2 felé, 3 felé. Elég a pár kilométeren belül. És nagy motorra én Mert apróság. túr. Lehet fogni? Egy túrkevén. Tehát a Kazinci felének ment nagyon. Tehát neki is kb. Túrfelből ment. Neki is. Csak nekem hallottam egyik hovártak ilyen tanúvédelem, de volt, hogy ezért csináltak. Hogy túlkevér a rendőrök hordják a kábítószer. Így van, én is hallottam. Már régen csak nem tudták épp, hogy kik. Hát most már megvannak akkor az ága. Meg ezért van ezeknek a cigánynak segge vége. Hát mi az, tudod, itt a főnök kevébe? Nem? Találnak, ahol Jarzon keresztül megy az összes kábítószerüzlet. Hát van Zsoltikot. Nem is tudtad? Nem. Azzal találnak, hogy még eladta a jányát, szerintem még volt nagy magzia. Az itt a főnök öreg. Hoppás van, egy is. Azt milyen belorul nem lesz? Én annak idején, mikor Igen? a rendőrségnél dolgoztam, és ilyen kábítószeres dolgok után érdeklődtem. Többet nem mondhatok föl, mert olyan, hogy hívják, titoktartás kötelezettség egyéb dolgok még mindig megvannak. Akkor is szóba jött a Kazinci Ferenc. Meg a Gönci bandi. És mikor nekem volt egy ügyem, tehát volt ez az ügyem a nyomozóhivatallal, akkor Kazinci Ferenc ellen nem tanúskodott. Ja, igen. Mikor kijöttem, akkor meg is halt. Fejbe lőtte magát. Nem bírta ki, hogy... Nem mindegy. Nem az a buli, hanem az, hogy ezek együtt fogtak. És hogy hívják a Göncit, azt mondod, meg lehetne fogni? Meg. És ezt mennyit tudsz fogni? Nem tudom mennyit, nem motorral hozták, amit láttak egyszer még. Aha. Összesen egyszer. Aha. Ez a buli, hogy mikor egyedül megyen a kocsival, akkor hozza. Ez az a kis elkomában nem fog bízni. Mikor egyedül van szolgálatban, tudom, akkor. De van úgy, hogy egyedül szoktak. Sokan mondják, hogy éjszaka látják a Kuncsordai útonként. Igen, ott veszi át. De ő mit csinál vele? Lehet, hogy pont aláiknak adja be, nem tudom, hogy hova viszonylag. De régi. Kevésbé 3 központ van. Tudom. De másik meg a tudod a haver, ennek meg a fia ezélte. Azok meg árulták a füvet, ez az amúgy. Lényegében figyeljünk őket. Ki tudnák ezzel megkeresni szerintem fű van? Mit? Tudna mondani pár dolgot. Nem tudsz utána nézni? Mostan? Hát nem, most csak nézni, mert utána meg kellene. Óvatosan szabad irányba. Nem is itt a túrkevei rendőrségnél ki van benne? Mit? Túrkevei rendőrségnél ki van benne szerintem? Borna, mint a 100%-ot fizetek oldba szájba, Gönci biztos.
Gazinc is benne volt? Ott benne volt, hát fene se tudja, úgy nem ismerem őket annyira, hogy... Mondjuk a két női rendőr biztos nem, mert azok annyira bákók, onnál is a csilláik között nem üzélnek. Várjál? Ebbe a biztonság meg tudja őket fogni. Meg. Csak nehéz dolog. Nehéz. De az a baj vele, tudod, hogy elég van, mikor elviszik szervízre, a kocsit el szokták vinni, érted? GPS lehallgatott belépítünk, mint a film. Nagy mersz kell hozzá, hogy rendőrkocsival hordja a cuccot, nem? De nem az a baj, arra nem számít, hogy ebből lehallgassák, abból beszél szabadon. Meg a telefonjára ráállni, apekosok. Azok meg prímán csípnek. Hát azért eljönnek meg a vállalkozók. Tudom, hogy benne van. Meg információt is hallottam, hogy a rendőrségről. Ja, hát ez a buli, hogy telefonon adja ki a barom. De amúgy van a hangozósíró program. Igen. Bármilyen nézőre meg lehet fogadni, ez már nemzetvédelemnél van ilyen szerkenytű. Hangmint alapján be fogják akármilyen beszél. Ha úgy hallasz valamit, az kellene nekem meg, hogy ilyen sokat tanulsz, vagy valamit tudna.